Az Oraki R1 gázriasztó revolver sokak számára már ismert, ez viszont az Oraki R1 GG típus jelzésű modell. Ez annyiban tér el elődjétől, hogy ez acéldobos és képes a gumilövedék kilövésére. A revolver gázfegyver, így viselési engedély birtokában közterületen hordható. Anyagait tekintve a doboz ugye acélból készült, akár csak a csőbetét, illetve az akasztó. A tűzfal is acélból van. Smith & Wesson rendszerű, tehát az óramutatóval ellentétes irányba forgatja a dobot. A dob kinyitása ezzel a gombbal történik, előre megnyomva a dobot egyidejűleg oldalirányba ki tudjuk fordítani, és az ejektorrúd megnyomásával egy időben tudjuk az üvegeket kiürítani a dobból. A revolver passzív ütőszeg biztosítással van szerelve, ami annyit jelent, hogy ha leejtjük esetleg a fegyvert, akkor sem tud elsülni. Egészen elhúzott állapotba kell, hogy kerüljön az elsütő billentyű ahhoz, hogy lövést tudjunk kiváltani. A dobba előről 11 mm-es gumigolyót helyezünk zsírozva, hátulról 9 mm-es peremes riasztó töltényekkel hajtjuk ezt meg, és tölténytől függően egyébként 60-70 joule között mozog a torkolati energiája. A revolver elsütő szerkezete egyébként double action és single action rendszerű, tehát hogyha csak az elsütő billentyűt húzom, akkor is kiemeli a kakast és onnan csap le, illetve föl lehet húzni single action állásba, amikor csak rövid úton mozog az elsütő billentyű és lecsap a kakast. A dobból gumilövedék kilövésére alkalmas gázfegyver koncepciója a keserű művek szabadalma. A gumilövedék lövése opció, amit mindenki saját felelősségre vehet igénybe a hatályos jogszabályok ismeretében. Két és fél colos cső hosszal is bőven mellkason belül tartható volt a szórás 5 méterről.